Üdvözlök, ismételem. Mindenkit! Ez ilyen téma. Ez a mozgás. És akkor itt lehet látni, hogy ebből a vacak kamerából. Nem lehet kinézni, mi ez? Mi ez? Hát paré, meg kukorica. És mit vagyok a határban. És közben gondolkodok azon, ha lehet jó sok pénzt rövid idő alatt keresni. Tudnélik, hogy vannak ilyen szex kamerás oldalak. Hát, mennyire igaz, mennyire nem. Hát jobban hangzik a telefonos szex telefon. Jóval, egyszerűbb lehet. Megint az egyszerűség, és itt van, hogy megrontották a munkások az agyamat. Hogy voltam ilyen, hogy munkások között kellett lennem, ahol főleg munkás szavak voltak. Most van miatt elsorolom mi is a gászó. Lelátni itt a tájat is. Vannak ilyen fák, akácfák. Voltak ezek a használni, működni, csinálni. Vackok. És mind-mind a gyönge elmének készült el. Hogy most már vagy inkább modellnak. És annyi, hogy itt, hogy te sok pénzt keressél a testeddel. Most változtatni kellene rajta hasizmokat. Újból. Régebben volt hasizmam is. 2 éven át. És egyszerűen 3 év után meg leépült. 2 év után már eltűnt. Most egyszer maradtak. Sima. Háj réteg. Meg a csont, meg a bőr. Gyorsan leépül az izom. Ugyanúgy az agy kapacitás is. Leépül. Könnyedén át lehet esni a másik oldalra. Ilyen másik oldal, már megint ilyen. Szóval, vannak ilyen kicsi oldalak. Viszont ilyen Facebookra, YouTube-ra. De ugyanez van a szociális pornó oldalakkal is. Mindig szarabb felvételt kell rakni fel. Jó sokan megnézik, mert ingyen van. Vannak komolyabb oldalak is. Jóval! Egyszerűen látni itt a tájat is, zöldet, lefkéket, részleteket, és az a baj, hogy egyre jobban kezdtem elfelejteni a részleteket. A gyenge agy nem tudja a színeket se nagyon megkülönböztetni, se a parékat, se a és ezt szedik ki.
és nem tudja megkülönböztetni a tájat, a természetet. Nem veszi észre, hogy milyen sok minden van. Megint kicsikét. Van is a büdös munkásszóhoz tartozik. Vissza a mozgásra. Elkezdtem már. Még az izomzatról. Nincsen erős izomzatot, akkor nagy valószínűsége nincs nagy agykapacitásod se. Minél okosabb vagy, annál nagyobb az izomzat is. Kettőnek egyformának kell lennie, elméletileg. Én tudom osztat, hogy a valóságban is jó sok látni. Itt van ilyen vonulak, ilyen galambok. Látni, rázumolok. És látszódik. Nem annyira látszódik. Oldalak is egyre kevesebb valódi képek vannak. Régen optikai képek voltak, illetve vannak digitálisak, tisztára szemcsések, piszkosak, szarak. Lesznek is, meg maradnak is. Lehet szumolni. Kukoricák. Kukoricákat lehet látni. Galambok szállnak. Vannak parék is, és meg a mozgás. Legalább naponta két egy rosszat kellene futni, de nem mindegy, hogy hol fut az ember. Inkább az egyén, ha fut itten a városban, vagy ha sétál, megromlik. Itt is lát körülötte lévőket, így. Nagy színűsége azt fogja látni. Nyomja a telefont. Egyiknek az ördögnek, vagy ilyen hatalmi szerveknek a rászoktatásos eszközöket. És adta egy viselkedési formát. Nem tudnak viselkedni.
És az a... Egyszerűen ugye kezdett el maradni a mozgás, meg a hasisomzat megtartása, föntartása, meg az agykapacitás. Nem tudom, valahogyan. Nem elég csak a kerékpározás. Néha szoktam. A terekam. Véget. De semmitől nem fog rendbe jönni. Tehát kell mozogni, több fekvőtámasz, hasizmot. És akkor nagy valószínűséggel a sima testi zomzatból meg lehet élni. Ki jó kell mozogni, jó agykapacitásnak kell lennie. Nem pedig lenne egy helybe állni, biztonságosan várni, biztos keresetet. Vannak ilyen reklámok. Pont ellenkezője a valóságnak. Valóságban soha nincsen senki sem biztonságban. Nem lehet tudni azt előre se. Inkább a jelenben. Nagyon sokan vannak a... Mivel van a tévékben való tudásban hisznek. Minidősebben az egyén annál jobban úgy viselkedik, amit a tévében lát. Olyan lesz a szószerkezete is neki. Van szokás szerint jóval több. Több minden. És lesznek is, ilyenek is, meg ilyen is. Jön egy vonat, nagy valószínűséggel le lesz kamerázva. Volt meg a máskor jobban meg volt a is volt mozgás, meg a gondolkodás, meg a jóval több minden, meg a streamelés fel az internetre, mind-mind a mozgáshoz sok közel van. Mindenki ad a másikra. Nagyon sokan nincsenek ezzel tisztában.
van ilyen nyomak is. Csak itt zoomolok a digitális kamerával. Sőt a figyelmeteket! Szevasztok!